Lőttél valamit? Lőttem hát, bazza. 5 oroszlánt, 2 bivajtot, és 3 teherhozót. Csak 3-at vezet? Többi elugrott. Hát visszakövetelem a pénzet, érted? Mert megállapodok, fizet az ember, bazza, és akkor átbasszák a suvickos képűek, bazza. Mi az anyja p***et képzelni? Felakasztotta az operatőr kollégánkat, amikor az rákacsintott az asszony fényképére. De láttam egy csomó felvételét. Megérdemelte. De ezt is én fogom halasztani. Gyúrunk, vazek. Gyúrunk, vaz. Csak hoznák már a sörtet. Vaz. Bocsánat. Gyúrunk, vaz. Gyúrunk, vazek. Csak már p***nalmas, vaz. Mit tudunk élni? Élni és hányni hagyni. Szép gondolat volt, ami följött benne.